Fáj el kis magát, nézd meg, hogy merre jár, mondd el, hogy merre jár a ő. Mondd el, hogy szeretem, mondd el, hogy kell nekem, mondd el, hogy semmi más nem kell. Csak a hold az égen, csak a nap ragyogjon, simba basszon a cím, simba basszon az arcomhoz én. Csak a hold ragyogjon, csak a nap az égen, nekem semmi más nem kell. Kell, hogy rám talál, szállj el kis madár, nézd meg, hogy merre jár a fő. Vidd el a levelet, mondd el, hogy kell nekem, mondd el, hogy semmi más nem kell. Csak a hold az égen, csak a nap ragyogja, szívogasson a fél, szívogasson az arcomhoz én. Csak a hold ragyogja, csak a nap az égen, nekem semmi más nem. Soha ne gyere, ha most nem jöjj. Soha se sem, ha most nem vagy itt. Oh, soha ne gyere, ha most nem jöjj. Soha ne szeret, ha most nem vagy itt. Oh, vampak, vampak, suba, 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 pam, vamp. La pushu papi, la pushu papi, la pushu papi, la pushu papi. Chak a hold a végén, chak a nap ragyogjon, szívogasson a szín, szívogasson az arcomhoz én. Chak a hold ragyogjon, csak a nap az égen, nekem semmi más nem kell. Jöpá, sülepá, jöpá, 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 sülepá, lápá, lássúbá, lápá, lássúbá, csak a hold az égen, csak a nap ragyogjon, simogasson a szín, simogasson az arcomhoz én. Csak a hold ragyogjon, csak a nap az égen, nekem semmi más nem kell. Ba-ba-ba-ba, ba-ba-ba-ba-ba. Na, mindenkinek. Minden ismerősömnek és a világon mindenkinek boldog új évet kívánok, gyerekek. Én épp után fél egy-egy óra körül elaludtam, lányom bozzában még mindig. Felkeltem, eszem a kávémat. Hát, nézd is beszélik. Csodák szok rajta. Nem csoda. Holnap leszek a Tropiknál, ki lesz nyitva. Itt van is van kapucsina, viszont. A tenapi esti lakatosnak az élője, nem tudom, mit szóval. Csak a véleményem mondom el. Gyerekek, most mindegy, hogy milyen ő. Szerelmi érzésekkel, ember érzésekkel nem szabad játszani. Mi baj ezt neked ez nem? Ez már várható volt. Az élő adásodban is csak ott viccelődtem, hogy hülyeskedtem, és engem is. Hogy mondjam, rázott engemet, hogy már pedig ővé az ibaja, az a hölgy. És erre az élőadásban hiába cserkedték a lakatos ibaját, baráti körék a tyúkjai, beleseg is volt. Nézd a másik Facebookból, és akkor beszélték egymás között, hogy felvágta az erejét az a hölgy, meg ilyesmi. Nagy nehezen felvette a telefont, és akkor azt mondta, hogy ő nem hibás, dehogy nem vagy hibás.
Játszott ember érzésekkel. Kitetted azt, hogy te kapcsolatban vagy mi? Nem lett volna szabad. Tehát ezt a fejét, azt mondja, Huszi mondta. Hát most a Huszi azt mondja, ugorj a kürkútba, akkor te beugrasz? Nem értem. Nekem ez felfogott, nem tudom felfogni, gyerekek, komolyan mondom. Persze, barátnőim, a tyúkaik szóltak, és azoknak is az a véleményem volt. Egy-két emberrel beszéltem, ami nekem. Kedves tyúkaim, az a vélemény volt. Én mondtam azt is, hogy mi a prancnak kell most játszani másnak az érzelmeivel. Ez nem játék. És az a nő csinál valamit, hogy ő megölő magát, mert mit tudom én. Szerelmes lett. Van ilyen, előfordul. Miről családja van, unokája van, szerelmes lett beléli baja. Szívesztetékkel kezdenem. Új év. Ezt a nem akartam fejlődni, épén körül mondom, mulatkok. Szórakozásom. Most egyszer minden szívvel szerkóz zenétem, gyerekek. Most nem. Nem engedett találjam. Nem lett volna itthon, elmentem volna. Azt mondta, kifizeti nekem a béremet. Mindegy. Ami vállaltam volna a szívvel. Én nem tudok itt olyan szívvel szerkóz. Én zenétem világ életemben. Mindig bulit csináltam. Ittam is egy kicsikét. Nem annyit, hogy tök részekre, de mégis az embernek is piccesen legyen kis hangulata. Elszórakozik az ember, nézd az ember a csajokat, milyen szépen fel vannak költözködve, mindegyik. Nem jó dolog. Mindegy. Marok Marcsával szívet szereztem. Kettő néző nézzen. Nem jutott meg hozzászólás. Persze nem is találkozva, csak ketten néznek, mindenki alszik. Csak innen. Meg az a két néző. Felteszem, hogy is kirepítem YouTube-ra az élőadásom a gyerekek. Nem szabad Ibi játszani az emberi szívvel. Mert az emberi szív az nagyon nagy érték. Bármi legyen, vagy mit tudom én, el kellett volna magyarázni neked, hogy te nem vagy belé szerelmes, meg itt tudom én. De hát, én nem is tudom. Nem lett volna szabad ilyen határig felmenni, ez a nő még komolyan vett mindent. Vett neked mikrofont, próbált neked, amit telt neki, nem tudom, hogy nem gazdag, vannak gyerekei, unokái, belé szereteti baja. Persze. Husztának szeretném megköszönni az árvapiót elénekelte énekem, hogy idegtője vagy. Mit mondjam? Nem bántok én senkit sem. Ha engem bántanak, én megvédem magam, bosszúálló vagyok. Ezt a Linda, bocsát felhozom a neved, jó felmérted nyáron, akkor nálam voltál. Te Lajos, te nagyon jó ember vagy, de ha valaki téged megbánt, nagyon nagy bosszú állom, így igaz. Ez van. Úgyhogy Alá Rudolf, üdvözöllek. Kiváló zenész. Én már nem nagyon zenégetek, nem is nagyon válok. Ezt a szívészet bulit még meg akartam csinálni, nem engedte a járjon. Sehova nem mehetsz, majd ő kifizeti. Nem engedett. Vissza kellett mondani, nem úgy csinálj. Belégének énekeltem, mindenkibe csalódtam. Csalódtam már én életemben. Annyiszor gyerekek van, hogy nem győztem azt sem, azt mégis itt vagyok. Csak nevetem. Az embernek ki nem szerelmes. Mindenki. Szerelemnek bólniak. Zorán énekeltem egy jánykorában. Az én időben, mit tudom én, minden télőben muzikáltunk, nem volt playback, nem volt ilyen szintizátor. Már most nem is kellett volna megtanulni zongorázni, csak ráérek erre ember. Komolyan mondom. Abban az időben, mikor én fiatal voltam, egy az egyben mindent le kellett. Magnóról, vagy Kottmann voltak azok a kis kották. Megjelentem, már most azt sem nagyon jelenik meg minek. Hát már most onnan karaoke, az Alkonvertálom MP3-ban.
Nem is kell a zongorához hozzá énekelek. Ennyi. Mi a prasztak tanultam én meg? Szia Romeo, boldog évet kívánok neked, bukt fő nekem. Nagyon szerettem vele dolgozni együtt a tévében. Szívemből kívánok szép Romeo. Ő is kolejkerő. Nem tudom, voltál. Hívtak volna, lányom nem engedett. Ismert a lányom Romeo, nagyon jó, tudom, milyen. Azt mondtam, megkifizeti. Jó, most itt van, beszél 5-ig. Most elment bulizni, mit tudom én. Nem messze ment, mert a húga itt lakik a udvarba, vannak a fiatalok, 28 éves, nem parancsolok nekik. Felkelek magamban, mert már küldte a jelet, az öklöt, minden rendben van. Visszaküldtem neki én is. Boldog újjövőt kívánok a Romeónak. Kiváló műsort csináltak a Vanya szívével. Nagyon jó műsor volt. Ezen volt oda bemenni. Nem mondom őszintén. Jáva most engem nyakadt az igazgató. És búcsúzunk a Tandorító is. Nagyon sajnáltalan beszéltem a feleségével. Hát mondom, Hatika, mit mondjak neked? Jobb évet. Azt mondja, nem leszel boldog? A biztos érves van. 38 évet éltek egy majdnem 40 évet, gyerekek. Nem kicsi dolog. Olyan embert vesztettünk el tényleg, hogy ő mindenféle dalt énekelt, de hát mostanában igen, reklámozta a Gyémán Ferenc, nagyon szép dalai vannak a Gyémán Ferencnek, az biztos. Nem mondhatom, hogy rossz zeneszerző, nagyon jó. Még ő írta nekem, hogy fordít az angolázó, mert csal a kamera, akkor még a kezem lehetett látni. Szóval, mint a bal kézzel szólóztam volna, jobb kézzel megment volna az akkord. Mit tudom én, a kamera hibája, nem tudom. Mála is azt mondja, fordít az angolában, biztosan. Fura fogom, nem? Ennyit úgy, hogy Ibi az érzésekkel játszani nem lehet. Én elintézem neked az X-faktort, megígértem. Szólok valakinek, fejük a telefonszámot, az RTL klubból. Ezzel foglalkozott, tudom a telefonszámodat, mármint a kusztét. Lakcímedet tudom, neked nincsen saját kártyád, kutka. Tegnap kívántad a boldog gubét, azt nem tettem ki YouTube-ra. Csak a tragédiát, hogy a hölgy felvágta az erejét, amit nem lett volna szabad. Játszotta az érzéssel. Nem szabad. Én tudtam, hogy nagy kamon az egész, hogy te kapcsolatban vagy az a hölgyel. Mire való? Hölgy, még komolyan is gondoltam. Tudtam, hogy ez lett belőle. Nem volt, bátható volt. Minden családtagomnak, rokonomnak, testvéremnek, apám anyám nem él, ismerősök köreimnek, unokatestvéremnek, minden ismerősömnek boldog új évet kívánok gyereket. Én mindenkibe csalódtam, nem sajnált senki. A szívemről ma daloltam, csak néztek rá. Nem tudtam, hogy a szerelmet könnyen kell venni. És vigaszt sose kereshet a szomja szám. Örökre el kell temetned a boldogságot. Itt imádatta szerettek, rossz volt hozzám. Én mindenkibe csalódtam, nem sajnált senki. A szívemről ha daloltam, csak néztek rám.
Én mindenkibe csalódtam, nem sajnált senki. A szívemről vadaloltam, csak néztek rám. Nem tudtam, hogy a szerelmet könnyen kell venni, és míg azt sose kereshet, az ami a szám. Örökre el kell temetned a boldogságot. Itt imádattal szerettem, rossz volt hozzám. Én mindenkibe csalódtam, nem sajnált senki. A szívemről hadaroltam, csak néztek rám. Örökre el kell temetned a boldogságot. Itt imádattal szerettem, rossz volt hozzám. Én mindenkibe csalódtam, nem sajnált senki. A szívemről hadaroltam, csak néztek rám. Úgy, hogy tegnap este én nem beratkoztam éjszaka. Éva Polgár, viszont neked is kívánom. Boldog új évet Piroska Gálnénak, és kívánom boldog új évet mindenkinek. Aki néz engem, nem sokan néztek, de a YouTube-ba kimegyek, meg fogtok nézni engem. 160-200. Nem érdekes. Nem kívánom, mert most mindenki alszik, vagy mit tudom én. Csak én nem alszok. Meg egy pár ember, aki velem tart itt a live-ba. Ugye nem játék, nem szabad játszani emberi érzésekkel. Ez várható mód, ez ki fog robbanni. Sajnálom azt a hölgyet lényegében, de ő annyira állapotban volt, hogy egy valaki odaírta, nem mondom ki a nevét, hogy le tudja fényképezni. Akkor nincs olyan baj, a saját kezét fényképezte. Vagy nem tudom, ki csinálta a fotókat, magában nincs. Elvart az elejét. Nem mondom ki a nevét, mert nem lehet. Nem is nem lehet. Titokban tartom a nevét. De sejtitek, kire van szó, nem mondom ki. Borzasztó. Hogy a Gyibi legközelebb ilyen hülyeségeket ne csináljál, megkérnélek, üzenem neked, ez ember érzésekkel játszani nem szabad. De ha huszival vagy, akkor legyél is vele, maradjatok boldogok, de emberi érzésekkel ne játszál. Jó? Nem játék. Mire való? Most akkor keresnek téged a barátnőt, arra nem, mert hiába vagy te élőbe, te folysz rá. Ha már állam csörög az a telefon, hogy vedd, akkor fel kell venni. Neked annyira pontos az az élő? Felbeszed anyukád. Fordítva van a mindenit nekem is. Meg kell szokni. Utolsó dalt éneklek, nem tudom mikor jövök fel ma, nem ígérem biztosan. De ezt el akartam mondani a véleményemet, meg szerintem másnak is ez a véleménye, ami nekem. Ne haragudjatok már. Éneknem, hogy nincs szerencsém a szerelemben, és ezzel a dallal én nem búcsúzom, de az ember érzésekkel játszani nem szabad. Látom, fent voltál, amikor én felkeltem, de már most nem vagy fent, alszol. Ne haragudjunk már meg. Látok én mindent. Nekem is még meg kell masakodni, mert mit tudok. Felkeltem az ágyam, és úgy van, meg sincsen vetve.
Viszont még egy kapucsinót, utána csinálom a dolgomot. Szegény ányom, sajnálom, bepanírozt a pasított gyerekek, a fagyasztóba. Be akartam mikrózni, utána mondom, kisütöm. Nem késettek ezen bőg? Összetölt a tányér, a pasított a főd. Nem is tudja. Felsöpertettem minden, feltöröltem a helyét. Kuka. De még az a jól van daráthús, a pasított nagyon szeretem. Persze disznó, sertés, daráthús. Megcsinálom én. mit találjak? Ez van, hogy még rántatkúsz is van, de a pasított az könnyebben megesz, ilyen krumpi pürével megeszem. Meg levesem is van, úgyhogy... De csirkenet. Hónapban ezek ehetek csirkét. De ma gyerekek ne egyetek semmiféle szárnyas, pláne új évkor. Elkaparja, elvisz a szerencsét. A babonás vagyok. Szerencsém, a szerelem ment, szerencsém, mert soha-soha nem szerettem, csak olyat, aki tönkretett. Megy, ne sajnálj, az én bajom, ha már meguntál, a te bajod, ha majd utólag az ideálod én leszem. Nézzetek meg jobban, mi van furcsa rajta? Mondjátok meg, mi lesz még velem? Nincs szerencsém, a szerelemben nincs szerencsém, mert soha-soha nem találtam, csak olyat, aki rászedett. Majd megélem, vagy legalábbis úgy remélem, hogy előbb-utóbb eljön értem, majd az, akit megszeret. Nézzetek meg jobban, mi van furcsa rajta, de mondjátok meg, mi lesz még velem. Szerencsém, nézzetek meg jobban, mi van furcsa rajta, de mondjátok meg, mi lesz még velem. Nincs szerencsém, a szerelemben nincs szerencsém, mert soha-soha nem találtam, csak olyat, aki rászedett. Majd én megélem, vagy legalábbis úgy remélem, hogy előbb-utóbb eljön értem, majd az az, aki megszeret. Nézzetek meg jobban, mi van furcsa rajta, de mondjátok meg, mi lesz még velem. Nincs szerencsém, a szerelemben nincs szerencsém, mert soha-soha nem találtam, csak olyat, aki rászedett. Majd ő megélek, vagy legalábbis úgy remélem, hogy előbb-utóbb eljön értem, majd az is, aki megszeret. Nézzetek meg jobban, de mi van furcsa rajta, de mondjátok meg, mi lesz még velem. Mi lesz velem? Talán az az év jobb lesz, mint a tavaly. Az ember nem tudja, mi történik előre. Ha tudnánk, akkor fejbe lőnénk magunkat. Ez az én velem, elbúcsúzom. Nem tudom, ma a fejebe kérdéből nem jövök fel, ha nincs.
nekem is megvan a magam dolga, meg kell csinálni a pasírtot. Amit tudom, persze törtem. Ja, Istenki. Hogy lehetek ilyen két alkalmaz? De amúgy még Kusztinak kellett volna ezeket megakadályozni, de ezeket a dolgokat. Egy komoly ember, akkor miért nem kell biztatni, hát meg kellett volna akadályozni. Mert tudtuk volna, mindenki tudta nagyon jó, hogy előbb-utóbb ezt fog történni. Ennyi. Az a nő nagyon komolyra vette. Szerelmes lett. Most mindegy, 60 éves, szerelmes lett. Családja van, unokája van, mit tudom én, szerelmes lett. Beleszeretett az ibolyába. Én nem mit érdem erre, ha nem. De emberi érzések ibolyába. Meg kellett volna mondani, hogy a férfiakat szeretett, normálisan. Ennyi. Nem az, hogy kitennett ezt párkapcsolatban, vagy XY-nal. És még mindig ki van írva, hogy kapcsolatban vagy. Akkor így, hogy Huszti Istvánnal vagy kapcsolatban. Érthető, amit mondok? Na, boldog új évet kívánok mindenkinek, szívem mélyévő gyerekek. Holnap 100%-os lesz trafikadás, meg addig én is kell. Meg egy trafikomból járzik. Meg jó, pizsömlék, boltban, most már lehet lenni szárnyas. Na, puszi mindenkinek, szép napot, és még egyszer kellemes ünnepeket kívánok mindenkinek, tiszta szívemből, minden embernek, e földön, testvérnek, rokonnak, barátnak, ismerős köreimnek, mindenkinek. Legyen szép, boldog éve, szívemből kívánom. Puszi, ezt megosztom, nem törlöm ki, teszem például a csatornámra. Puszi mindenkinek.